programról. 32. Kékmadár Fesztivál, június 14, 15, 16. Azért van ilyen későn, mert mindenki tudja, hogy előző héten van a választás, abban nem szabad ütközni, és előtte 2 héttel, meg a választás előtt szintén nem szabad, nem engedem meg azt, hogy a politikába bármilyen szinten belefolyjunk. Szerintem ez is tartja életbe a kékmadarat 32 éve. Szóval második hétvége, június 14, 15, 16, kiállítás Nárai Tamás neve, gondolom, pláne a médiának nem újdonság, divattervező, festő, író, és egy nagyon kedves gyűjtő barátom, Szabó András révén jutottam el a gyűjteményhez, az ő gyűjteménye jön le Budapestről, ez lesz a kiállítás. És egyébként a Nárai Tamás akkor még Pesten, már Magyarországon van, egyébként Spanyolországban él, már Pesten van, de akkor abban az időben nem tud eljönni, úgyhogy a könyvbemutatót viszont meg fogja tartani vasárnap délután 16 órakor. Tehát kiállítás megnyitó lesz 14-én pénteken 5 órakor, és a könyveit pedig dedikálja vasárnap 16 órakor szintén a kiállítóteremben. A fesztivál megnyitón Vég Andrea, hárfaművész volt, zenekar rektor fog játszani, így kezdődik a fesztivál. Este a programokból tudtok majd venni, a szóróanyagokból elkészültek. Este a Mendelssohn Kamara zenekar Veszprémből fog játszani, a Jezsuita templomban. Ők már voltak talán 2-szer is a 32 év alatt, egy remek kamarazenekar Kovács Péter vezetésével. A 3 zólista lesz, Vég Andrea egy Debussy művet fog játszani, Balázs János egy Mendelssohn 2-ös versenyt fog játszani Kovács Péterrel, és én fogok játszani egy Viktor Máté fagott versenyt. Így néz ki a nyitókoncert a Jezsuita templomban. És este, most már évek óta szokássá vált a Kékmadár Fesztivál kórus, édesanyám énekzene is, volt énekzene és kórusa, énekel itt lent a színházban. Közben itt a Sétáló utcában, addigra be lesz már rendezve a Fabódékkal, nem tudom, mi annak a szebb neve, a Fabódénak, mi a szebb neve? Az meg olyan kirakodó vásár, az kézműve. Fesztivál Pavilon. Fesztivál Pavilon, igen, ezek lesznek kipakolva. Ott zsíros kenyerezés lesz, meg egy kis borozás, köszönhetően Lakatos Tibor unokabátyámnak, aki évek óta visszaeső és ide jár. Így néz ki a nyitónap, péntek. Szombaton kezdődik a kézműves mesterek vására, itt a Sétáló utcában, és a gyerekműsor, a Boridalok című trió fog, egy remek gyerekműsoruk van, láttam belőle fölvételeket, ők jönnek el a Sétáló utcába a színpadon, ők fognak játszani. Este lesz egy nagyon nagy dobásunk, nem mint hogyha korábbiak nem lennének azok, de hogy a Katona József Színháztól sikerült megszerezni a Kertész Imre Sorstalanság című darabját. Ez fog menni. Most lett a bemutatója talán pár hete a Katonában, Pesten, és a Máté Gábor igazgató barátom, ő ajánlotta, hogy ezt le tudják hozni. 2 személyes darab, remek darab. A Sorstalanságot gondolom ismeritek, vagy filmen, vagy könyvben, nem könnyű darab, de úgy vettem észre az elmúlt években, hogy az ilyen ütős darabok azok azért úgy szoktak menni a közönségnek, szokott tetszeni, hogy nem valami könnyű dolgot játszunk, hanem valami sokat mondót. Ilyen volt tavaly a Klemm Viktorral, a Nagybőgő, vagy annak idején mi volt, milyen asszonya volt, az a Magam asszonya című darab, vagy 15 évvel ezelőtt Budaörsről. Hogy este utána egy kicsit föllazuljunk, Tátrai Tibor, vagy Tibusz, ahogy ismeritek, már volt, talán a Szűcs Antal Gáborral volt annak idején, még a Műfáz udvarán, vagy nem tudom, hogy hívják azt az épületet, Műfáz udvarán, még annak idején 2 gitárral. Ők most már nem játszanak együtt, de a Tibusznak van egy új produkciója, a Godfather, amit gondolom hallottatok róla, egy remek csapat, ők jönnek el. Ez a szombati program, vasárnap délelőtt Szabó Balázs bandája, Sétáló utcában, délután 5 órakor pedig a Budapest Bár jön, Kis Tibivel és Lovasival és Behumi Dóri, a 4. énekes most nem jut eszembe, de a Kis Tibi, aki már a Quimbyvel volt itt annak idején a Katolikus udvarán, nagy sikere, még Kékmadár pólóban is énekelt valamit. Úgyhogy ez a délutáni program, ez a délután bevált itt, ugye korábban mindig a rockzene vagy a könnyű zene az vasárnap késő este volt, és azt tapasztaltuk, hogy
jobb, hogyha délutánra hozzuk, mert este, hogyha vidékről jönnek, akkor már nehezebben mennek vissza éjszaka, kalócsajok is nehezebben mozdulnak ki este, úgyhogy azért tettük délután. Tavaly eddig 4 órakor volt, most a napsütés miatt, meg egyáltalán kicsit a nárai dedikáció miatt is áttettük 5 órára, és akkor kezdődik tehát a Budapest bár. Este pedig a Concerto Budapest Keller Andrással játszik Mozart műsort a Jezsuita templomban, Mozart Figaro házasságanyitány, Ádur zongoraverseny Érdi Tamással, talán a név mond valamit, ő is volt már talán 2-szer, még gyerekként is volt a fesztiválon, vagy 25 éve. Ő az a vakzongorista, aki remekül zongorázik, és utána pedig a Hafner Szimfónia, ez lesz a Concerto Budapest záró koncertje.